Láttad ennek a koncertjét? Másik megáll, hogy you crazy man, you... Nem tudom, ahogy mondta a másiknak, hogy tudta az egész, minden mondatát a szövegnek, borzak, hogy you crazy man, you said the fucking... Ilyet nem áll az agyam. Áll meg! Give it away. Ott az koncertes mondta másnak, hogy az egész szöveget. Lássam, most szárálod a csatornát. Megszereltem, nem jó? Lássuk a csatornás fülcskát. Jó, geci! Letört! Ott fenn! Teljesen letört, vagy csak ki akar? Te! Ez nem jó van! Visszatettem! Cover me! 32! Várj, te filmezel? Nem? Na jó van? Jó lenne! Vissza tudod tenni, hogy segítsek? Köszönöm az egész! Ki töri szét, ember? Hát beledobom! Nem törünk szét semmit. Szarodjon meg! Törítek vissza a házat? Te megint közben bugyira, vagy mit csinálsz? Hát próbálom megszerelni a csatornát! De azt nem lehet megszerelni! Hát hogyne, né? Megszerelni! Fogadjunk, ha visszaszereli. Nem